Ma a szteatitos fűtőszálakkal foglalkozunk. Hajdúnak pár termékében, főleg az újabb, modernebb készülékekben, Smiley, Smart, Cube készülékek, már ilyen szteatitos fűtőszálat használnak, ezekkel szerelték a készülékeket. Ezeknek az alkatrészeknek az érdekessége az, hogy ők bizony nem érintkeznek a vízzel, hanem egy vas hüvelybe vannak betolva, általában állítva, a 200-300 litereseknél pedig fektetve, és ez forrósodik föl. Hát, ha valaki nézett már bele hajszállítóba, nagyjából arra emlékeztet ez az alkatrész. Van itt egy szétszedett darabom, ilyen kis alkatrészekből áll össze, nyilván tetszőleges hozban szerelheti a gyártó, előre méretezve, hogy most ez éppen egy 800 wattos lesz, 1200 wattos, 2400 wattos, melyik készülékben mekkora kerül, illetve adott esetben, mint ez az alkatrész, hogy ez 3 fázisú. Itt ugye a sok bekötésből látszik, hogy ez más, mint a többi, és ez 3x800 wattos. Jó, tehát vannak ilyen kis darabok, ezekben mennek ilyen spirálos kialakítással a fűtőszálak, és akkor itt vannak bekötve, ez egy egyfázisú fűtőszál, pontosan úgy, mint ez a nagy. Van egy közös pontja, egy nullája, és akkor a két oldalra pedig külön-külön kapcsolja az elektronika a fázist annak megfelelően, hogy a fűtőszálnak melyik részét akarja fűteni, hiszen ezeknek az a nagy előnyük, hogy rétegfűtéssel rendelkeznek. Ez a rétegfűtés, ez úgy néz ki, hogy hát nem tudom mennyire fog látszódni, de próbáljuk meg. Az utolsó 3 tag egy picit el van tekeredve az összes többihez, és ezen a ponton belenézve, itt látszik, hogy nem egy spirál van, hanem egy fémszál, egy fémcső tulajdonképpen benne. Úgyhogy ezt a felső részt tudja külön fűteni, ez általában egy 2400 wattos fűtőszál, és itt a tetejét, ez egészen fönt van, itt egy magasabb hőmérsékletet tud fűteni, mint az alsón, tehát ezt be lehet állítani, hogy itt fönt 60 fokot szeretnék ebben a régióban, az alsóban pedig csak 40-et. Értelme ennek több is van. Az egyik az, hogy a felső részt azt ugye hamarabb elkészíti, tehát hamarabb lesz már meleg vízünk a használatra, de például, hogyha azt mondjuk, hogy kevés, annak érezzük a 40 fokot, mint hőt, mert a zsírt nem viszi le az edényről, vagy szeretjük a perzseli a hátunkat, akkor a felső részt beállíthatjuk eleve 60 fokra, és alatta maradhat mondjuk 40 fokon, vagy akár alacsonyabb hőmérsékleten is, ha a készülékünkbe a víz, és amikor csak mi használjuk, akkor mondjuk a felső kis részen lévő 60 fokos vizet fűti el, az alsót nem kell olyanra, tehát nem melegíti az egész tartályt. Ugye ezt onnan érdemes megközelíteni, hogy hol az értelme ennek, hogy egy hagyományos készülékben, a régi fűtőszálak esetében itt ezen a végén volt a fűtőszál. Tehát ahhoz, hogy a tetején meleg legyen, innentől kezdett el fűteni, és az áramló víz melegített egészen a tetejéig, ahonnan mi megkaptuk ezt a meleg vizet. Tehát itt ez a logika, illetve még egy nagyon fontos tulajdonsága van ennek a fűtőszálnak, ami pozitívum, hogy sokkal kevésbé vízkövesedik a készülékünk. Tehát ahol intenzíven vízkövesedett eddig, és nagyon kemény víz van adott településeken, és nem tudom, 3 havonta, 6 havonta szét kellett szedni a készüléket, már szerelőt se hívtak, hiszen mindent megtanulta valaki, mert ezt anyagilag már nem lehetett volna másként megoldani. Ott megoldás, hogyha lecserélik magát a készüléket. Elvileg lehet kapni majd ilyen szetteket, amivel bizonyos készülékekbe bele lehet ezeket építeni. Jelenállás szerint ez korlátozottan működik. Szétbontunk egyet, hogy lássuk, hogy milyen. Levesszük az anyákat. Na most, ha megnézzük a másik oldalát, akkor itt középen szintén találunk egy anyát, ami
egyben tartja ezt az egész szerkezetet. Jó, tehát ez, amit most csinálunk, ennek az égvilágon semmi értelme nincsen, azt leszámítva, hogy kíváncsiak vagyunk, hogy néz ki maga ez az alkatrész. Oké, sikerült az anyát levenni. Le tudjuk venni a tetejét. Ugye így néz ki tulajdonképpen akkor az egész. Van egy végünk, ahonnan az áramot és a csatlakozásokat lekötöttük. Van egy fedőlapunk, és ugye közte ezek a szakaszok. Most innen belenézve lehet látni, hogy itt azért ezek át is vannak egymáshoz kötve, hiszen különben semmibe érne a végük. És itt látszik, hogy is van megoldva a felső része, illetve az egésze a fűtőszálnak. Tehát ahogy így elkezdem nyújtani, itt már találtunk is egy elszakadt részt, itt ezért van csak egy spirálunk. Tehát ezek a spirálok itt össze vannak fűzve, a két vége megy lefele, és így működik tulajdonképpen ez az egész eszköz. Egy ilyen hosszú, menetes végű rúddal van összefogatva. És a felső részhez ezen a két csövön jön föl a fűtőszál, tehát ez a többi részt nem melegíti, és hogyha széthúzom ezeket egy kicsit, ugye nyilván nem nagyon akar jönni, mert ez a rész egy jó volt, de mégis, hogy lehessen látni, tehát így néz ki szétszedve. És még egyszer előnye az, hogy tud rétegfűtést is bizonyos típusoknál, illetve a vízkövesedést azt erősen ki lehet vele küszöbölni. Az a rész senkit ne tévesszem meg, hogy az, hogy valami nem vízkövesedik, az nem jelenti azt, hogy nem kell karbantartani a készüléket. A hajdúkészülékekre adott esetben 10 év garancia is van, ebből 2 év vonatkozik az összes alkatrészre, ami teljes körű garancia. 2 éves korában és utána 2 évenként viszont karbantartást kell végezni a készüléken ahhoz, hogy a tartálygarancia is éljen. Tehát attól, hogy nincsen mondjuk vízkövünk, attól még egy anód ellenőrzés miatt szét kell időnként szedetni a készüléket és meg kell nézetni. Nyilván, ha úgy döntünk, hogy ezt nem tesszük meg, megtehetjük, a garanciát azt onnantól elvesztettük a készülékre.